lengyel és a litván kollégámtól mindig feltétel nélküli támogatást kaptam, bármilyen kérésem volt, sőt nagyon sokszor ők küzdöttek mellettünk a különböző vitákban, és a munka során nem csak a nézeteink kerültek rendkívül közel egymáshoz, de egy olyan közös tervet is sikerült megvalósítanunk, és ez tulajdonképpen a másik indok, amely egy valódi értékalapú és értékelvű lépés volt az Európai Unión belül, ez a totalitárius rendszerek áldozatainak megemlékezéséről szóló tanácsi következtetés elfogadása, amelynek következtében minden évben mostantól augusztus 23-án megemlékezünk egy rendezvénnyel a totalitárius rendszerek, azaz a náci rendszerek és a kommunista rendszerek áldozatairól. Ez egy olyan kezdeményezés volt, és egy olyan tárgyalássorozat volt, ahol mind a hárman nagyon szorosan együttműködtünk. Nem csak munkatársként, nem csak azonos érdekű szereplőként, akik hasonló múltat tudhatnak maguk mögött, olyan országot képviselve, amelynek hasonló a történelme, mind a kommunista, mind a náci rendszereket megtapasztalták, hanem barátokká is váltunk az együttműködés során. Számomra kötelezettséget is jelent, hogy ilyen kitüntetést kaptam. Meleg szívvel kell folytatnom a két ország közötti együttműködést. Még egyszer hangsúlyozom, a magyar forradalom évfordulójának előestéjén vagyunk. Lengyelországban erre az eseményre mindig emlékezni fogunk. Amikor szüleimet arról kérdezem, hogy a fiatalságukból mire emlékeznek, akkor mindig a magyar forradalmat említik. Noha erre a nemzeti tragédiára Magyarországon került sor, a lengyel nemzetnek is segített az egyesülésben, és van miből merítenünk. Eljött a 2011-es esztendő, amikor a régi EU-s tagállamok képviselői elkezdtek sugdolózni, hogy nem biztosan szerencsés, hogy két új tagállam tölti be az EU elnökségének tisztségét. Szinte katasztrófát vizionáltak, de bebizonyosodott, hogy ez nem következett be. Ugyanezek a tagállamok most elismerik, hogy mögöttünk van egy sikeres magyar EU elnökség, és közepén vagyunk egy sikeresnek ígérkező lengyelnek. Meg szeretném köszönni a kitüntetést, és egyben azt is, amit a magyarok Európáért tettek. Engem ez a kitüntetés rendkívül emocionálisan érintett. Nagyon fontosnak tartom, hogy az 56-os forradalom előestéjén adták át ezt a díjat, mivel a két ország történelmében komoly párhuzamok módhatóak. Nagyon örülök annak is, hogy éppen most sikerült Európai Uniós szinten elérni azt, hogy a totalitárius rendszerek büntetteit elítéljék állami és európai szinten is. Politiniu lygiu pasmerkti Europos Sąjungoje. Nei kiek neabejoju, kad tai yra susiję su būtent totalitarinių nusikaltimų įvertinimu, nes Europos Sąjungos teisingumo ministrų taryba priėmė politinį dokumentą, kuriuo yra įvertinami nusikaltimai. Legfontosabb érdememnek a totalitárius rendszerek büntetteinek európai szintű elítélésének az elérését tartom. Azt gondolom, hogy amikor ezt a kérdést egy évvel ezelőtt felvetettük, akkor talán nem mindenki hitt abban, hogy ezt majd sikerül ilyen magas szinten megoldanunk. Úgy gondolom, nagyon kitartóan vettem részt magyar kollégámmal ebben a folyamatban. Örülök annak, hogy az Európai Unió igazságügyi tanácsa ezt a döntést végül is meghozta. Įsikibęs įkyriai bandžiau įtikinti visus kolegas kartu su jūsų ministru, kad būtų prieita tų išvadų, kurių Europos Sąjunga priėjo galiausiai birželio mėnesį. Hármon közül Kwiatkowski miniszter úr a legfiatalabb igazságügyminiszter, nem sokkal fiatalabb nálam, már a hivatali idejét tekintve, és Simásius miniszter úr pedig a rangidős, hiszen a 2008 óta igazságügyminiszter, mi egy éve
Tehát 2010. szeptembere óta dolgozunk így együtt, és azt mondhatom, hogy ebben az egy évben sikerült újraélesztenünk a közép-európai együttműködést ezen a területen, a Bel- és Igazságügyi Tanácsban, és hát most már ahogyan az egyre szorosabb kapcsolataink jelzik, talán az élet más területein is kialakulóban van egy litván-lengyel-magyar együttműködés, amely reményeim szerint a tágabb értelemben vett Közép-Európa tartópillére lehet, és ennek az együttműködésnek az egyik motorja lehet.